Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a kezemben az új Xiaomi Watch S3, ami körülbelül 50 000 forintba kerül most megjelenésekor, és azt kell, hogy mondjam, hogy egy zseniális okosóra ennyi pénzért biztos vagyok benne, hogy egy bestseller lesz. A videóban elmondom, hogy milyen, kezdjünk is! A termék egy ilyen fehér dobozban érkezik, és a kicsomagolásban nincsen semmi meglepő, felül van maga az óra, a gyári szilikonszíjjal, az alatta levő rekeszben pedig egy töltőkábel, a mágneses töltőfejjel, valamint egy kézikönyv. Az óra oldalán levő matrica eltávolítása nem volt egyszerű, de ennyi baj legyen. A beüzemelés pikpak megvan, a bekapcsolás után a telefonon meg kell nyitni a Mi Fitness appot, és hozzáadni új készüléket, már is párosítható, és egyből frissíti is a szoftverét, hogyha van újabb, és már kész is. Mind Android, mind iOS-t futtató eszközzel kompatibilis az óra. Nézzük is meg közelebbről. Nagyon szép a kidolgozása, a ház alumíniumból, a lünetta pedig rozsdamentes acélból készül, az alapszíj pedig fluorgumiból. Egyébként sokkal drágább órának érződik, mint amennyi valójában. A szíj mérete 22 mm-es és gyors kioldós, rengetegféle szíjjal kompatibilis. Jobb oldalon találunk két gombot is, alul pedig az érzékelőket egy üveg alatt. Méretben nagynak számít a 47 mm-es átmérővel, nőknek nem biztos, hogy a kedvencük lesz, viszont a súlya az abszolút kellemes az anyaghasználat ellenére is, a gyári gumiszíjjal együtt mindössze 70 g. 5 ATM vizálóság is van, így úszni is lehet benne. Az S3 lényege a személyre szabhatóság, a lünetta ugyanis lecserélhető, a Xiaomi-tól 4 féle lünetta kapható még, egy kék, egy fekete-zöld és egy sárga. A lünetta csavarhatós megoldás, és mindegyikhez tartozik egy speciális számlap, ami felhelyezéskor egyből aktiválható is. A lünettákhoz hozzápasszoló szíjakat is árusít a Xiaomi, ezek bőrből készülnek. Sajnos a Xiaomi nekem nem küldött a teszthez ilyeneket, de Barcelonában bemutatták, hogy működik a lünettacsere, ezeket a felvételeket láthatjátok most. Szerintem mindenképpen érdemes beszerezni egyet, baromi jól néznek ki, nekem ez a fekete-zöld legalábbis eszméletlenül tetszik, ez az összeállítás szerintem nagyon komoly. Nézzük a kijelzőt, ami egy 1,43 incses AMOLED panel 466x466 pixel felbontással. A képfrissítés 60 Hz, így szép folytonos animációkat láthatunk. 600 nites max fényerőt tud, ami 256 lépésben tud állítani, kint is könnyen leolvasható így. Van mindig bekapcsolt kijelző is természetesen. A megjelenítés fluid, szépek az animációk és a görgetés, jók a színek, 16,7 millió árnyalatot tud egyébként megjeleníteni, és a felbontás is tényleg nagyon szép, éles képet ad. Remek ez a panel, nagyon jól néz ki az órán bármilyen tartalom, és könnyű a szövegeket is leolvasni róla. A kijelző védelméről egy Gorilla Glass 3 üveg gondoskodik. A kijelzőt hosszan nyomva az óraszámlapok jönnek be, ebből több előre van telepítve az órára, ezek személyre is szabhatók az órán, színek vagy modulok tekintetében, illetve rengeteg számlap elérhető a mobilos applikációban, onnan egy pillanat alatt telepíthetők az órára. A hardvert nem ismerjük, nem árulja el a Xiaomi, hogy milyen processzor, valamint milyen RAM van benne, illetve mekkora, hogy a tárhelyet sem tudjuk. Ez csak azért nem baj, mert amúgy sem lehet telepíteni rá semmit, szóval a hardware csak az oprendszer futtatásáért felel, amit tökéletesen tesz. A használat sima, folytonos, várakozások, akadások nincsenek, szóval kritika nem érheti, ráadásul jó takarékos is, karöltve a HyperOS-szel. Akár 15 napos üzemidőt említ a gyártó, ez mindig bekapcsolt kijelzőt és folyamatos méréseket kikapcsolva értendő, de minden funkciót benyomva, és Always On-nal is zseniális az üzemidő, körülbelül ilyen napi 20%-ot merül úgy, szóval kb. 4-5 nap még így is megvan, ami kiemelkedő érték. A töltés pedig a teljesen lemerült óra esetén 1 óra a mellékelt töltő segítségével. A hardware-re visszatérve Bluetooth-ból 5.2 van, és van NFC is, szóval fizetni is lehet vele, valamint kétsávos, 5 műholdas GPS is van, így telefon nélkül is tudja logolni az útvonalakat. A HyperOS felület szép és nagyon könnyen használható, ahogy mondtam, appokat telepíteni ugyan nem lehet, de nagyjából minden van, ami kellhet. Amit mindenképpen kiemelnék, mint nem mindig szokványos funkció, hogy például a telefon kamerájával lehet fotózni az órán keresztül, ez egyébként iPhone-nal is működik. Illetve Alexa okos otthon rendszerrel is kompatibilis, valamint van mobil fizetés is. Ez a Xiaomi Pay-en keresztül működik, Magyarországon ezt a Curve és a K&H Bank támogatja a teszt készítése idején.
elején. Van benne mikrofon és hangszóró is, így telefonhívások is bonyolíthatók rajta, meglepően jó hangminőséggel, de zajos környezetben azért ez már nehézkes. A Bluetooth segítségével egyébként fülhallgatókhoz is csatlakoztatható az óra. Túrázáshoz pedig van légnyomás és magasságmérés is, ahogy az iránytű is a funkciók részét képezi, és van gesztus vezérlés is, például az óra rázásával előre beállított funkciókat el tud végezni. Az óra használata is nagyon egyszerű. A jobb felső gombot megnyomva lehet a menübe jutni, alapvetően rácsnézetben látjuk az appokat, de listára is cserélhető. A jobb alsó gomb egy programozható gomb, erre rengetegféle funkció ráprogramozható, és ez azt indítja. A menüből fentről lefelé suhintva az értesítések jönnek be. A telefonos appban lehet ezeket beállítani, hogy mely appok értesítéseit jelezze. Az értesítésekkel nem lehet mit kezdeni, csak nyugtázni őket. Alulról felfelé suhintva a vezérlőközpont jön be. Balról jobbra vagy jobbról balra pedig a beállított widgetek jönnek be, hosszan nyomva lehet hozzáadni újakat, és még az elrendezésük is változtatható. A rendszer számos sportfunkciót kínál, több mint 150 féle tevékenységet tud monitorozni. Az edzés menüpontban lehet válogatni a tevékenységek közül, és lehet őket konfigurálni, valamint elindítani, és már mehet is a sportolás, valamint automatikus tevékenységfelismerés is van, de az elég későn kap észbe. Az útvonalakat a GPS segítségével pontosan jelzi, a szenzorok pedig hobbi sportolásra szerintem tökéletesen jók. Ha már szenzorok, 12 csatornás egység, és tud mérni pulzust, véroxigén szintet, stressz szintet, alvásminőséget, amihez a légzést és a véroxigén szintet is figyeli, valamint van női egészségmenedzsment is. A gyártó szerint egyébként közel 98%-os pontossággal tudja a pulzust követni az óra. Én elliptikus trénerem méréseivel tudtam összevetni, és nagyon közel voltak egymáshoz, szóval szerintem remek, ahogy az alvásfigyelés is nagyon pontosnak tűnik. Az egészségadatokat egész nap is tudja figyelni, szóval reggeltől estig nyomkövethető bármely adat. Van segélyhívás funkció is és elesés érzékelés, ilyenkor automatikusan tárcsáz veszélyhelyzeti kontaktot. Nézzük a telefonos appot, ami a Mi Fitness nevet viseli. Az óra fő beállításait ebből az appból lehet elvégezni. Az applikáció 4 fő lapra van bontva: egészség, edzés, készülék és profil. Ha az egészségbe belemegyünk, itt láthatók az óra mérései, ezek magától érthetődőek és teljesen intuitívak. Hogyha belemegyünk egybe, például a pulzusba, akkor láthatók a mérések időpontra lebontva, de bármelyikre megyünk rá, részletesen bemutatja az összes mérést, amit ezzel kapcsolatban végzett. Az edzésfülre kattintva az edzéseket lehet indítani, például futás, gyaloglás, bicaj vagy futópad, illetve hozzá lehet adni további egészségfigyelő eszközöket is. A készülékfül a telefonhoz csatlakoztatott eszközöket mutatja, ilyen esetben a Xiaomi Watch S3-at, illetve az aksi százaléka is látszik itt, valamint manuálisan is szinkronizálható a két eszköz. Óraszámlapok is innen tölthetők le, ezt már mutattam korábban. Az órát is innen lehet teljesen és legegyszerűbben konfigurálni. Az értesítéseket itt lehet beállítani, a hívásokat, pulzusmérést, alvást, véroxigént, tehát minden funkció innen kezelhető egy oldalról. Az egészségmérések a pulzus kivételével ki vannak kapcsolva gyárilag, de ahogy mondtam, szerintem érdemes ezeket állandóra állítani, mert ugye úgy van értelme az egészségfigyelésnek, hogyha egész nap mér, másrészt az aksi is bőven bírja, ettől nem kell félni. Ezen a fülön átrendezhetők az órán levő widgetek is, vagy az alkalmazások sorrendje. Teljesen jól átlátható az egész. A profil pedig a saját felhasználói profilodat jelenti. A mért adatok egyébként Stravával, Google Fittel és Suntóval, illetve Apple egészséggel is szinkronizálhatók. Nos, ezeket gondoltam elmondani a Xiaomi Watch S3-ról. Ezen az áron szerintem ez egy bombavétel, remek a kialakítása, nagyon jól használható a szoftvere, hibákkal pedig nem találkoztam a teszt alatt, és szinte minden van, ami kellhet, valamint igen jó az üzemidő is. A sport és az egészségfigyelés funkciók is jónak tűnnek. Ráadásul a cserélhető lünettákkal és a szíjakkal remek összeállításokat lehet összehozni. Hogyha egy dolgot kellene megemlítenem, ami nekem hiányzik, az az, hogy mondjuk ismernie kellene valamilyen vezeték nélküli töltési szabványt, hogy ne kelljen mindig magaddal cipelni a töltőt. Másba egyszerűen nem tudok belekötni, pláne nem ezen az áron. Az S3 egy abszolút top vétel, jó szívvel tudom ajánlani. Nektek hogy tetszik a Watch S3? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, remélem tetszett a videó, hogyha igen, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló készülékek tesztjeire.
Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napotok, sziasztok!